Na megy! Szervusztok, ez itt a Trollkodás Gárdonyban. Itt van az egész csapat. Szarul veszek, mert ebből a szarból nem lehet kilátni. Csá! Menjünk, Easy Rider, Maris! Ja! Jill, mit csinálsz? Te lelülek! Humoly Leán, lelülek! Mondom, lelülek! Na, gyere ma! Istenem, ez a fegyver! Most hol van? Meg vagyol! Istenem! Megkérjük szépen Esztiket, biztos veszi. Esetleg szépen megkérlek. Vak azért nem vagy. Természetesen megvakta a fejbe. Dehogy csak egy kicsit. Bácsit! Amúgy se te hagyjad. Mi van? Nem ott vagyok. Hújja! Csináltad? Én bukodik! Jawohl! Kein Alkohol! Hol vagyok, várjál? Jawohl! Es ist kein Alkohol! Hol vagyok? Hol vagyok? Hagyjátok olyan hülye, mint a Szent Jánkó. Egyébként eszembe gondolkodom, hogy ilyen a csapatnéven egyébként. Mert ezt is Eltöröd, baszki! ezt is írjátok meg kommentben, mert a csapatunknak még neve sincs. Úgyhogy Olyan bélek vagyunk. várjuk a neveket. A 3 legjobb barát. A 3 legjobb baráttán. Jó? Mi? A 3 legjobb barát. Unokatestvérek vagyunk, ha nem. De ott még barátok is. Járdonyban? Jó, lehet az is. Szerintem ők döntsenek. Hát el tudnak válaszolni most így hírbe. De kommentbe igen. Jó, van. Ne csapkodjatok már. Akkor menjünk, ne itt ácsorogjál meg. De ha csapkodtok, akkor hogyan menjünk? De biztos, hogy nem leszel főnök ebbe. Ciao. Uraim, nem látok el. Jó, itt állj vele, hogy elüsse az autó. Elbasz az autó, vigyázz. Elbaszod. Valaki, veszed egy picit? Persze. Az a telefon. Fordítva van? Nem jó. Várjál. Persze, hogy fordítva van. A hülye magát vette az előbb. Most veszed egy picit? Addig leveheted ám azt a szutkot. Nem, hogy felismerjenek, tudod. Leveszed? Nem! Elvételzik róla, hogyha neki fogsz vannak menni. Most egy gyors rövidítő út lesz. Oh! Ilyen van. Én éhes vagyok, keszek van. Hol az izém? Drazséd? Aha. Zsebedbe. Én még nagyon taknyos vagyok, úgyhogy... Akkor lemarad a gigó. Egy kis hóért külföldre megy át. Hánymászó felszerelés, látjátok? Igen. Arra van a gigi. Jó van, vágjunk belé. Jó, akkor gyere utánam. Ezek Befelé tartsa, fölfelé. Nem fogom menni, már egész végig fogtam.
Hogy tudom? Te is tudsz, ez is tudám beszélni. Ezt egyébként... Ezt egyébként annak örömére csináljuk, hogy ennyien néztek már. Úgyhogy... Ja. Ott jön a leghülyébb. Úgyhogy készüljetek még egy-két ilyenre, de kommentáljátok, please. Marhára megijedtem, Mondjátok vele, Marhára vicces vagyok.